A lécsorunk egyenességét egy úgynevezett kicsapó zsinórral fogjuk megjelölni. Az előbb általunk felmért jelekre oda tesszük a kicsapó zsinórunkat, és ezzel egy egyenes zsinórjelet csapunk az ellenléceknek a tetejére. Elkészültünk az első sorlécnek a lefektetésével. Ezt megmutatnám ismét. Ez itt most ugye az legalsó léc elejétől az első lécem tetejéig ugye 33 cm. Ez egy hullámos cseréptípusra elkészített első sor lécezés, ez mindig állandó méretű. Ez a Sinus, Koppó és a Danubia termékeink esetében érvényes. Amennyiben zenit, illetve rundó, tehát síkcserepet fogunk alkalmazni, ez az első sor léctávolsága 33 cm helyett 30 cm-re szűkül, ezzel kell minden esetben kezdeni az eresz sornál a lécezésünket. Majd ezután, amikor a mezőben haladunk felfelé, attól függően, hogy a hajlásszögünk mennyire meredek, illetve alacsony, hullámos termékeknél 31,5 34 cm-ig tudjuk nyújtani, illetve szűkíteni a lécezésünket. Ugye, ahogy csökken a tető hajlásszög, úgy kell mindig összébb tolni a cserepezésünket, hogy minél nagyobb legyen az átfedés. Síkcserepeknél ugyanez a lécméret a mezőben 28 és 31 cm között változik. Természetesen ott is, ahogyan csökken a hajlásszögünk, úgy kell mindig egyre jobban összetolni a lécezésünket, sűríteni, ezáltal az alacsony hajlásszöghöz igazodva nagyobb átfedéseket adni a cserepeknek, hogy vízzáró legyen a fedésünk. Kimértük a léctávolságokat a lécezésünk elkészítéséhez, és ezeket a léctávolságokat ki is csaptuk a tetőn. Jól látható módon minden egyes ellenlécen látszik a lécek helyzete, de van egy alternatív megoldás is, egy más megoldás erre a lécezés elkészítésre, az pedig egy úgynevezett sorvezető, egy módla, amelyet ugye úgy használok, hogy a léctávolságom szélességére beállítom a módlának a két végét, megfogom a tetőlécemet, a tetőlécet belefogom a módla felső részébe, majd a módla alsó részét rátámasztom az alatta levő léc tetejére, és ezáltal beáll a két léc teteje közötti léctávolságom, amire nekem szükségem van. Nagyon-nagyon fontos az, hogy ugye mindig a léc tetejétől a következő léc tetejéig van a léc távolságnak a mérése.